Kezdjük, oké? Támaszkodsz, ide állsz, jó? Ülsz. Jó, nem meg a fordulsz megint abból az oldalból, és így. És így fordíts kell válni felé egy kicsit. Jó, és ne így tartsd a kezed, hanem valahogy így például sokkal jobb. Szuper, oké? Fel egy kicsit ide. Így, azaz. Mosoly. Ez a mosoly meg. Hajljuk fel. Így a fejed, a hátsó felé. Erre? Nem, erre. Így. Így. Ne mozgass annyira, hát így, jó? Így jó. Így, ez az. Jó. Ez a fordulásra. Jó, és így dobd fel a válladra. Másik oldalról még. Meg egy mosoly. Tudod, mi le van a gatyád? Úgyhogy alsó egy picit lehessen látni, jó? Szóval a drága beje van, de az alsó gatyád. Cipzát húzd le félig. Cipzát félig le. Jó? És úgy nyújj be, hogy alsó egy picit feljebb van. Oké? Nyújj be, toljad le. Így? Alsó gatyával együtt. Így. Jó? Bogasd a kezed. Igen. Most egy picit ilyen izgatóbb tekintet. Még csábító. Jó, szuper. Ez jó. Jó, és így tudod a segedő teljesen.